a tanítók, tanárok státuszát módosító törvénytervezet tárgyalását, illetve az alatta zajló tiltakozást követő hétfőn ismét tárgyaltak a pedagógus szakszervezetek a kormány képviselőjével. A PS és a PDS kommentje szerint számukra ismét eredménytelenül záródtak az egyeztetések Maruzsa Zoltán köznevelésért felelős államtitkára. A PS ügyvívője szerint a megbeszélésen például arra igyekeztek rámutatni, hogy nem kell várni az uniós forrásokra, ugyanis a bérfejlesztésre szánt 357 milliárd forint elegendő lenne idén a pedagógusok 45%-os emelésének fedezetére. Közben egyre több tanár mond fel országszerte, azt mondják, nem várják meg a 48 órás munkahetet, az átvezényelhetőségi alárendeltséget, vagy az például, hogy a közalkalmazotti jogállásuk elvesztésével az eddigi béremelésnek titulált pótlékaikat elvegyék egy majdani lehetséges, ahogy például Rétvári Bence fogalmazott, soha nem látott korrekcióért cserébe. A státusztörvény miatt a péntek délutánra szervezett kossuth-téri tiltakozó rendezvényre több hullámban érkeztek a résztvevők. A Vác és Vác környéki pedagógusokat mi is elkísértük a Kossuth-térre. A következőkben egy hangulatjelentést láthatnak a demonstrációról. Megkérem a tisztelt vizsgabizottságot, hogy hallgassák meg az első, Kunhalmi Ágnes. Azt hiszem, hogy nem egymást kell vizsgáztatnunk, mert van egy sokkal nagyobb ellenfél, egy kétharmad. Ezzel visszaéltek, nem kicsit. Hollik István, Nacsa Lőrinc. Pár perccel ezelőtt azt vágták a képünkbe, a civilek hazudnak, a szakszervezetek hazudnak, a pártok hazudnak! De megnyugodhattok, mi visszavágtunk, elmondtuk, hogy ti hazudtok. Méghozzá reggel, délben és este nagyon sokat. Az előbb felolvasták Maruzsa Zoltánnak a nagy hazugságát, ami a Telexen kiszivárgott. De volt előtte is egy politikus, aki még nagyobbat hazudott, ez Orbán Viktor volt, amikor visszavonta az önként vállalt ígéretét, amit tettett a pedagógusoknak. Orbán azt mondta, és ő ígérte, ő vonta vissza. Nem a pedagógusok kezdték ezt a harcot, hanem a miniszterelnök. Azt mondta, hogy a vetítési alapot mindenkori minimálbérhez kötik a pedagógusok bérét. Hazudott, már több mint 95%-os lenne a béremelés. És még egy dolog. Mi köze van Brüsszelhez a pedagógus bérekhez, emberek? Semmi! Nagyon jó érzés ennyi arcot látni itt a téren, de tudjátok, hogyha én lehúnyom a szememet, akkor csak egy arcot látok, egy könygázban, reménytelenségben és félelemben fürdő nemzet arcát, amely lehet, hogy most még lehajtott fejjel áll Orbán Viktor és a kormánya előtt, de tudja, hogy tovább nem hátrálhat. Mint az a 17 éves srácot fönt a Karmelitánál, emlékeztek rá? Akit lefújtak könygázzal, akit ütöttek gumibottal, és úgy kapaszkodott abba az oszlopba, mintha az élete múlna rajta. Most mindannyiunk jövője azon múlik, hogy meddig tudunk kapaszkodni abba az oszlopba. Mert Orbán Viktor a bosszú törvényével lesújtott ránk, és nem néz se Isten, se embert, éri az ütés a diákot, éri az ütés a pedagógus, és éri az ütés a szülőket is, úgy járkál, mintha az egész ország az ő laktanyája lenne, mert kormányozni nem tud. Mert ugye milyen miniszterelnök az, aki hagyja, hogy 13 év alatt szétrohadjon alatta az oktatás? Milyen miniszterelnök az, aki hagyja, hogy egyre több tanár hagyja ott a pályát? És milyen miniszterelnök az, aki a pedagógus béremeléseknél Brüsszelre mutogat? És hogyha a pedagógusok tiltakoznak, akkor elveszi tőlük a végkielégítést, hogyha annyi munkaidőt szeretnének, amennyit megfizetek nekik, akkor a végtelenségig tágítja a munkaidőt, mert ez ma a törvényhozás Magyarországon. Jó estét pedagógus kollégák, szülőtársak és diákok a Jobbik konzervatívok nevében. Köszöntök mindenkit! Versenyképességünk aranyfedezete fiataljaink tudásában rejlik. Vajon tudjátok, hogy ki mondta ezeket a szavakat, ki mondta ezt a mondatot? Ez bizony Orbán Viktor volt, bár lehet, hogy erre a mondatára is igaz az, hogy ne azt nézzük, hogy mit mond, hanem azt, hogy mit csinál.
Hát kérem szépen, ez a mondat igaz, csak az a helyzet, hogy közben módszeresen leépítik ezt az aranyfedezetet, és nagyon olcsón kiárusítják a magyar emberek tudását a globális nagytőkének, és gyakorlatilag rabszolgasorba, bérrabszolgasorba taszítanák az összeszerelő üzemek futószalagjai mellett fiataljainkat. Volt azonban egy valóban konzervatív és valóban nemzeti államférfi politikus, aki egy vesztes világháborút követően, a gyalázatos és végtelenül igazságtalan trianoni békediktátumot követően nem Párizsban kilincselt forrásokért, hogy a romokon csodát teremtsen, hanem nemzeti erőforrásokból bizony sikerágazattá fejlesztette a hazai oktatásügyet. Ő volt Klebersberg Kuno, és a jobbik konzervatívok nevére hiszük, valljuk, hogy egy új klebersbergi fordulata lenne szükség, ahol valóban megbecsülik a nemzet napszámosait, nem pedig a klik cselédjeinek tekintik, degradálják őket, ahonnét fölülről jött ukázókkal irányítanak gyakorlatilag mindenkit. Én azt gondolom, hogy mindannyian, akik most eljöttetek, nem csupán az oktatásért tüntettek. Mindenkiért tüntettek, mindenkiért tüntetünk, hiszen ha ezt a státusztörvényt le lehet nyomni az oktatás torkán, akkor mások torkán is le lehet nyomni ilyen elnyomó, ilyen jogfosztó dolgokat. Mi most mindannyian, akik itt vagyunk, mindannyiunkért, a közösségért, Magyarországért, az igazságosságért és közös jogainkért lépünk fel. Köszönöm szépen, hogy itt vagyok, köszönöm szépen, hogy én is itt lettem. Ajbeültetős Fideszes, aki nagyon sokszor látszódott a képernyőn ma, azt mondta nekünk, hogy a mi hibánk, ellenzéki képviselők hibája az, hogy a pedagógusok nem kapnak béremelést, mert mi akadályozzuk azt, hogy Brüsszel ide küldje a pénzt. Érdekes, hogy képzeljétek el, a héten bejelentette a kormány, hogy kisegítik ma, vagy most ezen a héten Orbán Ráhel férjét, Tibor István, és megvesznek tőle 244 milliárd forintért egy lerobbant irodaépületet Zuglóba. Nincs még neki elég! Orbán mafia! Orbán mafia! Érdekes, hogy amikor Tibor Istvánt és Orbán Ráhelt kell kisegíteni, akkor valahogy nem Brüsszelből várják a pénzt, hanem akkor megvan a költségvetésben a pénz. Csak a ti béremelésetekre várják Brüsszelből. 244 milliárd, amiért megveszik a Tiborcz irodaházat, az pont annyi, amennyiből a pedagógusok 45%-os béremelését egy egész évre ki lehet fizetni. Bukár András Ferenc vagyok Cseperről. 200 napja nem tartottam egyetlen matematika órát sem. Pedig az elmúlt évtizedben, ha valaki megkérdezte tőlem, mivel foglalkozom, azt mondtam, sok mindennel, de elsősorban matematika tanár vagyok. December 1-je óta azonban engedetlen polgár. És az is maradok, amíg nem szolgáltatnak igazságot azoknak a kollégáimnak, akiket az igazságért kiállva bocsátottak el. Nem hagyom serben a diákjaimat, most is szervezem a nyári tábort, voltunk erdeiskolába, beszélgettünk a továbbtanulásról. Teszem ezt úgy, ahogyan mindannyian, akik itt vagytok pedagógusok, és országszerve tízezrek, ingyen a szabadidőmben. Tudja ezt jól Marosi Beatrix, a tankerületvezető, a főnököm, és tudja ezt jól Pintér Sándor is. Mégis cinikusan elfordítják a fejüket. A kordon mögé bújt hatalomnak semmi nem fáj. Nem fáj nekik azt hazudni rólunk, hogy a saját diákjaink ellenségei vagyunk. Nem fáj nekik könnyelzzal és gumibottal támadni a diákjainkra. Nem fáj nekik tönkretenni a diákokat és a pedagógusokat és ezzel az egész ország jövőjét. Minden diák, tanár és pedagógus és szülő tegye azt, amit a lelki ismerete diktál.
Higgyétek el, ez nagyon nehéz, tudom, de van értelme a tiltakozásnak, van értelme felmondani, van értelme sztrájkolni, van értelme polgári engedetlenkedni, van értelme dacolni a nemzeti alaptanterben és azt tanítani, amit a szakmai meggyőződésünk és a lelkünk diktál, és van értelme kiállni egymásért. Különösen van értelme kiállni azokért, akik nem tudnak magukért kiállni, a legszegényebb régió diákjaiért és pedagógusaiért. Kérlek, fogjátok meg egymás kezét, és emeljétek a magasba. Mutassuk meg, hogy ez az összefogás kell ahhoz, hogy ezt a diktatúrát meg tudjuk dönteni. Mutassuk meg a politikusainknak, emeljétek fel egymás kezét!